Hello, hello, hello! Köszönöm szépen a 100 feliratkozót, és ennek a köszönetében most fogunk csinálni egy olyan videót, ahol addig meg nem állok a Warrenba, ameddig le nem jár a 15 perc, valamint még innen megyünk. Szóval hát akkor be is indítottam a virágot, gyertek! Ez az EQ1 lesz, vagy egy Chilles FP, vagy már nem tudom. Na jó. No, hát akkor fel is léptünk. És akkor megnézzük, hogy működik a PvP tovább. Random most megírom a EU2-t. Na jó. Warren. Azt de jól megy. Ennek a videónak vége.